Sziasztok! Azt szeretném nektek elmondani, hogy nagyon sok mindent tudnék arról mesélni, hogy hány barátnőm volt, és hogy mennyi mindent tudnék elmondani nektek arról, hogy mennyi mindent tudnátok tenni az érdekében, hogy legyen egy normális kapcsolatotok. Én úgy gondolom, hogy szeretném nektek elmondani a tapasztalataimat, és azt, hogy mennyi mindent tudnék ajánlani nektek, hogy mit csináljatok egy nővel. Remélem, hogy megnézitek ezt a videót. Nagyon sok tapasztalatom van arról, hogy nők mennyire változatosak, mennyire érzékenyek. Tudom, hogy mennyi mindent szeretnének. Tudom, hogy szeretnék a kapcsolatokat, hogy szeretnék a kapcsolataikat. Nagyon érzékenyek, nagyon odafigyelőek, oda is kell rájuk figyelni, az a legfontosabb, és hogy tudják azt, hogy mennyire fontosak. Sok minden apróság dolog van, amit lehet nekik tenni, vagy velük lehet tenni. Azt is tudom, hogy mennyi minden figyelést érdemelek, ez viszont csak rajtatok múlik. Hogyha gondoljátok, akkor egy pár apróságot megosztok veletek, és attól biztos, hogy jobb lesz a kapcsolatotok, sokkal kiegyensúlyozottabb lesz, tartalmasabb lesz, és értékelni fogják a hölgyek meg a lányok azt, hogy tesztek értük. Úgyhogy csak ezt szerettem volna mondani nektek. Hogyha gondoljátok, akkor kövessétek be a videómat, és akkor mindig kis apróságot akkor fogok mondani. Köszönöm szépen. Sziasztok!